olyan, mint az Alcatraz. Addig még vannak itt letöltés, zombieland.hu. Üdvözöllek az Alcatrazban. Készítő Kocka és a Baxter. Feladat üss ki innen. Szabályok. Graveblockon kívül ne bonts, építs. Minden található anyagra szükséged lesz. Csak poénkodtam. Amúgy meg itt van velem. Mondom, itt van velem. Gyere már ki. Gyere már ki. Na, de. Itt van velem a TMD egyik vezére. Karina. És Emit meg itt van. A Csilla. Engedjetek ki, klausztrofóbiám van! Engedjetek már! Nyitovárom az ajtót. Engedjetek ki! Friss levegő, Karina. Milyen Hol volt a lett? minden? Viszont, ja, itt a gomb. Ára én kint vagyok, te barom. De ne! Szarakodom. Na, akkor azt mondták, hogy jussunk innen. Megsúgták nekem. Itt mi van? Honnan? FPS lag. Antonio, Ez itt mi? vagy! Hűtő! Kamu! De kamu! Mi a? Nyugati szárny, északi mi ez? szárny, déli szárny. Jó. Olyan jó, hogy nem látom a táblákat. Én se! Né, te vagyok! Ticsan, kinyitott minden ajtót! Fiam, elég megnyomom a gombot, te meg mennyi. Mert ide kint vagyok. Tudom. Valamiért kevés az FPS-em. Na mindegy. Laggos vidi. Laggos vidi lesz. Kinyitott minden ajtót. De én megyek hamar, szerintem van Clay. Híret, nem támad meg Hero Knight, és a Slenderman, és a Csilla. második kör le. Igen. Gyere már, De Goldi. várjatok meg! Na mi van, még sincs? Nincs. Karina. Nyomál meg a gombot nekem. Egy pillanat. Bőm. Gesund hide. Hopp, ezt most én sem látom ezt a táblát, tök mindegy. Egészség amúgy. Dick Clay. Létszak. Ott van valami, ott láttam valamit, ott láttam. Úristen, falusi! Úristen, de beszartam tőle! Rosszabb volt, mint mikor a Szendőr áll előttem. Ugye, borzalmas. Na mindegy, én jövök erre. Második körlet. Mi volt a chestbe? Egy Clay! A épület. Hát ez marha. Épület! Vagyok a dosz. Nem az, hogy az épület, nem azt akarták hinnem, hanem a épületről az A Gyertek épület. már zuhanyozzunk! Úristen, és még én vagyok a dosz nyelvtanos. Zuhanyzó! De igazából jó. Zuhanyzó! Hol van Kari? Hozzad! Breki, inkább nem megyek zuhanyozni, nem akarok Nem lehajolni a muszáj! szakpakat. Ez mi? Nem megyek. Hé, egyet, hadd vigyek én is. Né, jó de képen. muszáj, mert ezzel tudjuk megmenteni magunkat. Itt mi van? Ő veszi. Egy ő kaktusz. Veszi, ő viszi. Ebben mi van? Semmi. Nálam neki. van a Clay. És én craftolok egy kombót. Egy clay kockát. Csin... Breki, ez a lány zuhanyzó, ide nem jössz be. Mert ha Hé, bejössz, leestem akkor egy csatornába. Úristen! Gyertek! Huhu! Gyere, tusa. Milyen? Mi az? Mi van? Hol van? Mi van? A zuhanyzóba, gyere, például, ott van egy csatorna, ahol kijuthatunk, gyere. Jó, megyek. Itt van! Hol? Ott! Ja, a motor, én a másikba mentem fürdeni, bocs. Gyere, Kari. Utálom, fúj! Ott egy szardarabka! Ugye ezt nem viccének használták. Mindegy, erre tudunk kijutni, de ne a szardarab közt. Úszkálj. Jövök erre. Nem tudok bemenni, mert átmegyek a izmi. Ja, de átmegyek. De fúj, ragacsos! Úristen, mi lehet rajta? Szia, Kari. Öcsém, és még te vagy fiú, én vagyok lány, és mi még nem szarunk ettől a hülye iszapos szaros helytől, de te meg már ordítozol, mint egy kisbaba. Na, Még én mindegy. vagyok a lenyi angyal. Én mondjuk hol vagyok. Azt hiszem, erre nem lesz kiút. Én a Flash and Play-ten állok. Szerintem arra nem kéne ráállni. Lehet, hogy Szerintem csak víz. De én már rajta állok. Én pedig megtaláltam a kiutat. Hol van? Hol van? Au, De kau... Karina. Értetek, jövök!
Bebugoltam. Na, gyere. Látok neveket. Várjatok meg, várjatok. Kovesd! Na, anyád. Rohadt Karina, hínár. hát ne. Hínár. Rohadt. Mi a? Le Le ne menj, nem szabad lemenni! Mert miért nem? Mert nem arra kell menni, ott át kell ugrani. De vigyázzatok, megyek előre. Jaj, na. Hibelcsám, és leestem a legaljára! Most Csilla, másodok. de legény valaki a gáton. Tudom, Lezuhanok! hello, mindenki. Amúgy itt van egy inda, itt a legalján. Simán felmászhatunk String. volna, ha le... Ah! Szarügy. Van ilyen. És most muszáj lekráznunk. Mert ott volt a túlélésünk kulcsa. Le ne menj teljesen, mert megszívtuk. Nem, itt alatt át kell menni, én tudom. Ismerem már az Alcatraz. 3-szor kijátszottam, tehát tök mindegy. Csilla, te már voltál bent, téged már letartóztatlak itt egyszer. Tudom én azt. Már, de nem tudjátok, hogy miért. Igen, a skizofrén énedet És letartóztat. amúgy tudtam, hogy le kell addolnom egy botot is, mert nem lesz, de bagos, de jól mert nem lesz kihagytatok. bot. Gyere, Karina! Megyek. De tisztességesen végig megyek. Nem kell segíteni. Én is. Mert nem lesz bot, ezt tudom. De lesz. Csak később lesz, azt tudom. Azt én De hát Alján van átjutásunk. Nincs az alján semmi. De én tudom, halljátok, én már 4-szer megszöktem az Alcatrazból. Hát én már... Nagyon tudom. könnyű tehát. Es már le! Ki? Hát a pókhálóból. Karin, gyere! Megyek. És csak leestem lassan megint. mászom. Lassan mászom a Rohadékban. pókhálóban. Ez Ó, nem. látlak! Amód kéne átugranom? Igen, ide alulra a pókháló. Tudod, itt Hops. kiáll egy pókháló, és ezen kéne így lejönnöd. Öm, Nézd, ide! Ez a pókhálón, amit... ez? Igen, az, gyere, csúsz le, és nyomd így elősen. Előre gombot, és... Amúgy hívjak segítséget, ugyanis tudok egy embert. Ne hiss Ez senki. skizofrén énemet. Nem hívod be sötét angyalt. Nem hozod be a skizofrén énedet. Ott maradsz, ülsz. De már ülök. Itt ülök a számítógép előtt. Ja, tényleg itt a bot. Én megmondtam, Akkor elnézést a csalásunkért. Képes vagyok rá, mindjárt lent vagyok. Elnézést a csalásunkkal, csak egyszer végigvittem ugye a mapot, és én nem találtam meg ezt. gyere Kari. Tehát bocsánat, hogy csaltunk most. Ne erre gyertek! Tudom, Merre? erre. Belaggoltam. Van ilyen. Alcaprasz. Jeges, hogyha mi... Csumpi, futi van, futi! Anyád. Fussak át. Igen. Sprint! Ó, ez a kedvenc része, ezt úgy imádom. Hehe, csak 2 szívet sebződtem. Én egy felet. Járunk! Menjetek! Menjél! Gyere Kari. Gyorsan, én is megyek már. Amúgy nálam is van egy klé, az jó. Hát, mondjuk. Nem, Bánya. Egy kérdés, ez 2 személyes mappa amúgy? Igen. Nem, végtelen. Ja, itt ki kell addolni egy olyan... Nem, egynek kell átmenni, mert van nálam. Léci, hadd menjek én. De nem tudom, merre kell menni. De Mert Csilla az ő egyik veszi. kell... Én már kivittem. Én veszem a videót. Csilla ő veszi föl. Gondolkodj, hogy szétváglak egy bottal. Szíjat hasítok a hátadból, gyere csak Én ide. megyek az irányító szobába, hogyha meghaltunk, bocsi. Talán nem látjuk többé egymást. Uhú! Most mi hagyjuk inkább. De itt még látni fogjuk egymást. Azt hiszem. Jó, akkor küld vissza. Azt akarom. Csilla, te mész elő, jó? Anyád. Nem hiszem, én majd megyek utoljára. Viszont Jó. nagyon vagyok, és én vagyok mindenkinek az ődangyala, sajnos. Megállt! Akkor legyél sötét angyal, és legyél olyan kedves, hogy négy előttől. Aj, ki kell ütnem egy blokkot, mert megállt. Szarügy. Aha. Tiri. Kuró, jelmem.
És Csilla, kapsz tőlem ajándékot. Amúgy szerintem meg jobban járnak, ha lemásznák a sinekről. Nem, mert már menjen visszafele. Úristen! Darfi? Ne Csilla! Komolyan bejöttél sötét nagyollal? Na jó, kérek egy TP-t. Breki? Nyugalom, segíteni fogok. Most Félek. Ez ki fog nyírni. Ellenségem vagy. Nem látlak szívesen. nyugalom, nem fogok titeket most kinyírni, csak segíteni fogok titeket végigvinni az ákápát. Csilla, Intézkedj, változz Karina. már vissza, úgy aranyosabb. Át visszament a minecart? Nem tudom. Karina, TP-z. Már is. Én a digitál vagyok, de...